Mindig mindenhol arról olvashatunk, hogy Erzsébet királyné folyton fogyókúrázott és kínosan vigyázott karcsú alakjára. Viszont az is igaz, hogy szerette az édességeket. Ebben a videóban olyan cukrászdákba látogatunk el, ahol a királyné is járt és édességeket fogyasztott. Kezdjük a cukrászdák látogatását Bécsben, hiszen itt több olyan kávéházat vagy cukrászdát is találunk, amely a császári családhoz, illetve Erzsébet királynéhoz köthető. Első megállónk a Gerszner. 1847-ben Anton és Barbara Gerszner cukrászdát alapított Bécsben. 20 évvel később a Párizsi világkiállításon aranyérmet nyertek. 1869-től ők a Bécsi Operaház beszállítói, sőt, minden operabárra ők szállítják a süteményeket. Ferenc József 1873-ban császári és királyi udvari beszállítónak nevezte ki őket. Azóta a császári család előszeretettel fogyasztotta süteményeiket. Sőt, 1911-ben 4. Károly és Zita esküvőjén ők szolgáltatták a büfét. Mi mást is kóstolhatnánk itt, mint a ház egyik specialitását, a Sisi tortát, amit ugyan Erzsébet királyné valószínűleg nem fogyasztott, viszont az étlap szerint a cukrászda ezzel tiszteleg az egyik leghíresebb vásárlójuk előtt. A torta a ház csoki torta variációja, amit ribizrilakvárral töltöttek, marcipánnal ízesítették, és fehér massa ticino cukormasszával vonták be. Finom. Több más édesség mellett a torta díszdobozban is megvásárolható a cukrászdában. A Démel cukrászda elődjét 1785-ben alapította Ludwig Déne. Akkoriban az üzlet még nem itt, hanem a Michaelerplatzon volt. Később a fia, August, 1857-ben eladta a cukrászdát Christoph Démelnek. Ő a cukrászda névadója. És ő ide költöztette az üzletet a Kolmártra. Ferenc József már gyerekkorában is szerette az innen vásárolt édességeket, majd felesége, Sisi is megszerette a Démel csemegéit. A kínálatból leginkább az ibolyafagylaltot kedvelte. Az ibolyafagylaltról egyébként Ausztriában azt állítják, hogy az egy osztrák specialitás, amely a Démel cukrászdához köthető. A recept Gustav Seiss-tól származik, aki egyébként többször elkísérte cukrászként a királynét utazásaira is. A cukrászda előtt napjainkban mindig hosszú sor kígyózik, mi most ezt nem várjuk ki, hiszen egy hónappal ezelőtt már voltunk bent, és megkóstoltuk az záhertortát. Sisi nem csak az ibolyafagylaltot, hanem a kandírozott ibolyát és az ibolyapasztillát is innen vásárolta. A Démel történetéről szóló írások az édességeken felül a libamájas szendvicset is a királyné kedvencei közé sorolják. Én a libamájat nem szeretem, az ibolyafagyihoz pedig, annak ellenére, hogy május közepe van, meglehetősen hideg van, ezért most záhertortát választottam. Most megkaptam a tortámat. Természetesen kakaós a tésztája, baracklákvárral van kívül bevonva. Itt is van egy kis baracklákvár töltelék, és étcsokival van az egész bevonva. Itt a tetején van egy ilyen kis feliratos csokoládé háromszög, és tejszínhabbal hozták ki. Úgyhogy meg is kóstolom. Nagyon finom, szaftos a tésztája, egyáltalán nem száraz, és nagyon finom a csokoládé bevonata is. Kóstoljátok meg! A shopban csokik, bombonok és cukorkák mellett ma is kapható mind a záhertorta, mind pedig a kandírozott ibolya díszdobozban. Hallottatok már a záher kontra Démel nagy süti háborúról? Ennek a részleteit majd elmesélem a záherben. Franz Záher legidősebb fia, Eduard, a Démel cukrászdában töltötte a gyakorlati idejét.
és itt tökéletesítette édesapja torta receptjét. Így tulajdonképpen a Démelt cukrászda árusította először a Zaher tortát. Később, amikor 1876-ban Eduard Zaher megnyitja a Hotel Zahert, akkor itt is felveszik a repertoárba a méltán híres tortát. A hotel egykori tulajdonosa, Anna Zaher, egy életen át gyűjtötte híres vendégei aláírását, méghozzá egy asztalterítőre, melyet később kihímzett. Ezen a terítőn megtalálhatjuk többek között Rudolf trónörökös és Ferenc József aláírását is. És hogy mi a Zaher kontra Démel süti háború? Egy 1938 és 63 között zajló per, mely elsősorban az eredeti Zaher torta védjegy használatáról szólt, de ezen kívül vitáztak arról is, hogy a süteményben hány réteg barackklekvár legyen, illetve hogy vaj helyett használhatnak-e margarint. Végül a felek peren kívül megegyeztek, így napjainkban a Hotel Zaherben árult sütemény tetején egy pecsét található az eredeti Zaher torta felirattal, míg a Démelt cukrászdában a Zaher tortára egy csokoládé háromszöget tesznek, melynek a felirata Eduard Zaher torta. Akkor most megkóstolom. Ebben is van egy barackklekvár réteg, állítólag 2020 óta tesznek bele ők is ide középre barackklekvárt, előtte nem tettek. Nagyon finom. Szerintem ez sokkal jobb, mint amit a Démelben árulnak. Nagyon jó, kóstoljátok meg! Bár a Zaher impozáns boltjának választéka elmarad a Démelétől, de a legendás torta természetesen itt is megvásárolható. Bécs közelében gyakran túrázott a királyné, így Baden környékét is gyakran bejárta gyalog. Az egyik ilyen túrája egy cukrászdához is kapcsolódik. 1894. június 9-én járt itt Bad Vöszlauban Erzsébet királyné a görög felolvasójával és az egyik udvarhölgyével. Egy rövid túra után ide a közeli kurszalomba tértek be, majd pedig a főutcán egy cukrászdában süteményt tettek. Egyébként ez a cukrászda napjainkban Sisi néven működik. Ahogy a mögöttem lévő táblán is látható, 1894. június 9-én járt itt Erzsébet királyné. Az egyik udvarhölgyével és a görög felolvasójával érkezett ebbe a cukrászdába. Különféle frissítőket vásároltak, vagy visszagyalogoltak Badenbe, ahonnan vonattal Bécsbe utaztak. Sajnos nem tudjuk pontosan, hogy mit ettek, úgyhogy én egy mágtortát fogok enni, viszont a cukrászdában lehet kapni Sisi tallért. A mágtorta liszt helyett darált mandulával készül, a töltelék ribizlilekvár, a bevonat pedig fondant. Nagyon ízletes. Kívül a cukrászda falán is egy emléktábla jelzi, hogy ki volt a híres vendége a 19. században. A cukrászda tulajdonosai nagyon kedves erdélyi magyarok, így akár magyar nyelven is rendelhettek, amikor erre jártok. Sok szempontból is fontos helyszín volt az uralkodó család életében Bádislü, így a mi összeállításunkból sem hiányozhat a felső ausztriai kisváros cukrászdája, a Zauner. 1832-ben a Bécsből érkezett cukrász, Johann Zauner cukrászdát nyitott itt, Bádislüben. Majd hamarosan udvari beszállítónak nevezték ki. Ebben a városban kérte meg Ferenc József Sisi kezét. A nyarakat itt töltő császári család gyakran vásárolt itt a cukrászdában süteményeket. A cukrászda a mai napig a Zauner család tulajdonában van, és jelenleg is több generáció dolgozik együtt az üzletben. A leghíresebb édességük az Isler, állítólag Ferenc József kedvence volt. Ez viszont csak egy legenda, ugyanis először az 1950-es években készítette el Richard Koch. A
magyarországihoz képest ebben nem gyümölcslekvár a töltelék, hanem rumos csokoládékrém, a bevonata pedig étcsoki helyett tejcsokoládé. Nagyon finom, nem véletlen, hogy az 1958-as brüsszeli világkiállításon díjat nyert. A másik sütemény pedig egy florentin, ami Erzsébet királyné egyik kedvenc süteménye volt. A florentin egyébként egy Firenzéből származó édesség. Apróra vágott mandulából álló tallérok, csokiba mártva. Finom. Ahogy Bécsben a Démelből, úgy Éslőben a Zaunerből vásárolta Skrat Katalin a Ferenc Józsefnek szánt reggeli kuglófokat. Füssen városát Bajorországban találjuk, nem messze a híres Hohenschwangau és Neuschwanstein kastélyoktól. ...1896-ban nyílt meg a mögöttem lévő szálloda, ahol állítólag Sisi is megszállt. A jelenlegi tulajdonos dédapja készített Erzsébet királyné számára egy tortát, és ez a torta a régi recept alapján napjainkban is kapható a cukrászdában. Elég hihetetlen, hogy a királyné ezt a kalóriabombát megette. A sütemény kakaós lapokból áll, közte pedig rumos szarvas gombakrém van kandírozott ibolyával. Elég ütös. A cukrászda falán található egy tabló, ahol a leghíresebb vendégek arcképei láthatók. A királyné az 1890-es években több alkalommal is járt Nápolyban és környékén, ahol 2 kávézót is felkeresett utazásai alkalmával. Ha Sisi nápolyi látogatásairól többet szeretnétek megtudni, akkor nézzétek meg az erről szóló videónkat. A 2 kávézó közül a híresebb a Nápoly belvárosában található Gambrinus, amely napjainkban is büszkén őrzi a királyné látogatásainak emlékét. A mögöttem lévő Gambrinus kávéházban evett Erzsébet királyné 1890. novemberében ibolyafagylaltot. A mai napig az ő képével díszített pohárban árulják itt a fagyit. A nyárra való tekintettel mi mást is ehettünk volna itt, mint fagyikelyhet. Erről videó ugyan nem készült, de higgyétek el, hogy nagyon finom volt. A másik Nápoly környéki kávézó a Grand Café Napoli, Castellammare di Stabiában, ahonnan az alábbi anekdotát örökítette meg a korabeli sajtó. Egy alkalommal a királyné itt a Grand Café Napoliban ebédelt, ahol a vendégek közül néhányan felismerték, és amikor távozni készült, ovációban törtek ki. Arról sajnos nincsenek feljegyzések, hogy milyen frissítőt fogyasztott Sisi a kávéházban, ezért én egy pisztáciás cannolo sicilianót rendeltem, ami egy édes, ropogós tésztarolád, amit ricottás krémmel töltenek meg. Úristen, ez olyan édes, hogy azt nem lehet elmondani. Itt a budai várban a Szent Háromság utca 7 szám alatt nyitotta meg cukrászdáját 1827-ben Schwabl Ferenc cukrász, és ezen a helyen mind a mai napig cukrászda üzemel. A cukrászda egykori tulajdonosa, Müller Antal, a világosi fegyverletételnél fogságba esett. A hírhedt új épületben raboskodott, ahol megismerkedett egy 48-as főhadnaggyal, Windsor Rudolffal. Barátságot kötöttek, és a barátság emlékére
egy süteményt hozott létre a cukrász, melyet Linzernek nevezett el. Egy rokkados csoki réteg alatt van egy vékony marcipán, utána megint csoki, és egy vékony lekvárréteg. És ez így együtt nagyon finom, kóstoljátok meg! Ferenc József 1865-ben Müller Antalt bízta meg a budai udvari ebéd asztalának díszítésével. Az 1867-es koronázáskor pedig Müller lánya, Müller Róza, a későbbi Ruszvurmné nyújtott át Erzsébet királynénak a cukorból és tragantból készített koronázási dobot és cukorvirágot, amiért a királyné megajándékozta őt egy koronázási ezüstéremmel. A koronázásról készített összeállításunkat keressétek a videóink között. Ami a Ruszvurm vendégeit illeti, az arisztokrácia tagjai innen vásároltak cukorkát díszes dobozokban. Erzsébet királyné felolvasónője, Ferenczy Ida is naponta vett reggelit a Budán tartózkodó királynénak. Legtöbbször jegeskávét, kuglófot és fodormenta rudacskákat. Sziszi Ruszvurm készítményeit vitte magával útravalóul akkor is, ha elutazott a magyar fővárosból. A mögöttem lévő Zserbó cukrászdát 1858-ban Kugler Henrik alapította a közelben lévő József Nádor téren. Majd 1870-ben átköltöztette az üzletet ide, a mai Vörösmarty térre. A pestiek már ekkor is rajongtak a csokoládéért, süteményekért, minyonokért, sőt, állítólag itt árulták ekkoriban a legfinomabb fagyit a városban. Mivel utódja nem volt, ezért 1884-ben az üzletet átvette Zserbó Emil, aki újításokat vezetett be a cukrászdában. A Kuglernél tett látogatásokról Erzsébet királyné udvarhölgye, Festetics Mária is beszámolt a naplójában. Így ír. Sietnem kellett, mert ő felségének még tervei voltak aznapra. A siklóval mentünk le a várból. A fülkében azt kérdezte tőlem: van pénzed? Igen, felséged. Mennyi? Nem túl sok, 20 korona. Az bizony sok. Nem különösképpen. Nem lehet sokat vásárolni? A Kuglerhez szeretnék menni, Valéry részére vásárolni. Végtelenül élvezte és örült, hogy senki sem ismerte fel az odafelé tartó úton. Ott azután majdnem hanyattestek a meglepetéstől. A császárné sokfélét választott. Amikor már egy óriási halom gyűlt össze a legszebb és legfinomabb dolgokból, megkérdezte: ez már ér 20 forintot? Én azt hiszem 150-et ért. A vásárlásnak a számlája mind a mai napig fennmaradt, amiből kiderül, hogy 200 forintért vásároltak édességet. A korabeli lapok szerint egyébként ez a látogatás volt a királyné első látogatása pesti üzletben. Ezt nem tudom pontosan, hogy mit vett és mit evett itt Erzsébet királyné, ezért egy dobos kályhát fogunk enni, hiszen a dobos tortáról tudjuk, hogy 1885-ben, amikor a torta premierje volt egy kiállításon, akkor maga Dobos C. József szolgálta fel a királypárnak ezt az édességet. Ezzel az impozáns budapesti helyszínnel ugyan véget ér a mostani édes kalandozásunk a cukrászdák világában, de Sziszi nyomát követve sok helyszínen lesz még lehetőségünk finom süteményeket enni. Addig sem maradunk édesség nélkül, hiszen meg annyi csoki és cukorka közül válogathatunk, amelyeket a királyné portréjával árusítanak. Ha szeretnél tőlünk több tartalmat látni, iratkozz fel a csatornánkra és írj kommentet. Találkozunk egy következő videóban!